Szóval Boci 120-ek, és itt van velem Messi 05, és most a Minecraft-tal játszunk. Tehát vannak telkek, Skype, PvP, minden van. Szerintem ez egy tök jó szerver. Na, szóval szerintem menjünk is, most Skype PvP-n vagyunk. Ja, repüljél ma. Látok. Akkor várjál, odaadom. Ezt Messi építette egyedül. A spawns, gyere, mutassuk be. Oké. Hát. Itt nem erre a spawra kerülök, gondoltam. Ezt rátkívül spawnra gondoltam. Tudom. Szóval ez itt a spawn, van itt kaja, meg mindenféle dolgok. Ezt... És nem hiszem, hogy megint nem tudok flyolni. De már, ja. A spawn az így néz ki. Mondjuk X-forban van minden. Ja. Nem csatoló. Ja. Na, akkor szerintem inkább mutassuk is, mert hol van a fúrgyászat, vagy mit csináljuk. Oké, akkor mutassuk meg a diákat, várja. Az már hol is voltunk, várja? Volt egy helyen. Mi? Így hol voltunk? Jó, akkor menjünk. Oh, látlak. De tényleg volt egy nagy hely, tudod? Itt van egy gyémántvért. Most elvisz. Menjünk oda, ahol volt az a sok gyémáncot. Mindjárt. Na mindegy, ott van a délgatya. Meg az más helyen is van. Amúgy én is tap vagyok. Ja. Én meg semmi. Játékos. Na várjál, ja, nektek. magam, várjál még egy picit. Jó, csak megkeresem. Elmondottam a délgatyát. Jó van, várjál, még meg se találtam. Istenem. Bakterkult. Délgatya az meg ezen a szigeten is van. Szóval ide jössz, te shiftelsz és ott van. De ott a jeges. Ott a jeges. Erre vezet, megvan! Nincs meg. Megvan! Ez volt az, nem? Nem az volt, fúj. Vagy a speedelek. Hol van az a szar? Bocsánat. Életfáj, ezért tisztál. De nem. Életfája, azt tisztelni kell, az igaz. Na várjál, csak úgyis meg lesz az. Előle nem bujkál. Na! Megvan! Akkor... TP-herrel, mi a neved? Level. Ja, tényleg ez a sziget. Nem, már leestem, nem tudok flyolni. Bakter. Bocsi! Basszus. Jó, azt hittem nem tudsz flyolni, mert ide tépésztek vele. Most nincs semmim. Akkor itt tépésztek vele. Nem baj, most az a lényeg, hogy megvettük. Na, itt van len. Tehát meg... Gyere már. Ez egy picit becsapos, mert itt van a valami, de igazából aki jobban lett, az itt van a diásosok. Ja. És a diacipő is itt van. Valahol, mindjárt megkeresem itt. Megvan. Itt van a diacipő. Melvert meg a gatyamát, tudjátok hol van? Menjünk a telkekre, várja. Várj egy picit még. Elmegyek még diaszocokra. Jó, várja, de nézd, mutasd meg a telket, mi anyádat, ez milyen? Persze. Milyen a telkek spanja? Szóval nem én építettem. Hihihi, gyere már. Mindjárt megyek. Felvarták a kép. Az IP a linkbe is lesz, ugye?
Vither zoom, zaj. Persze. Bakker 56 van, gyere már ide! Oh. Úgy, na. Vajár per fly level. Na, gyors mutasd be itt. Aztán elveszem, aztán megyek súlyemelésre. Mit vagy, hogy lehet telket venni, de ezeket a botokat, így azt szerintem mindenki tudja. Na, szerintem hagyjuk abba a videót, mert nekem meg mennem is kell még. Ó, Úgyhogy hát akkor ennyi volt ez a videó, sziasztok! sziasztok!